Üdvözlök mindenkit, Necrocrim vagyok, jöjjönek is Evolve, jöjjön az új szörny. Előre elmondom az új karaktereket, viszont sajnos nem fogom tudni bemutatni, mivel hogy előrendeltem a játékot, nem vettem meg a DLC-ket hozzá, csak az új szörny jött az egészhez, szóval nem tudom, hogy működik most az Evolve ebből a szempontból. Na de akkor térjünk a lényegre, lássuk ezt az új szörnyet, amit láthatjátok, egy nagy guruló golyó tulajdonképpen, úgy néz ki, mint valami nagy sziklatömeg gyakorlatilag, iszonyatosan lassú, viszont ha átmegy ilyen guruló fázisba, akkor nagyon effektíven tud mozogni, szinte mindenre fel tud mászni, ugye a szokás szerint, viszont az a baj, hogy elég lassan mozog, hogyha gyalogolni kell. Az új patchről, ami jött az új szörnyel együtt, nagyon balanszolták a játékot, hogy úgy mondjam, mert ugye a szörnyek eddig elég erősek voltak, és nagyon gyorsan lehetett evolvolni velük, stb. Most már azért olyan lassan nem lehet evolvolni, ha bár ezzel a szörnyel végképp nem lehet gyorsan evolvolni, de a maga a gameplayek úgy érzem, hogy most már nem egy tökéletes balansz, egy kicsit átment a vadászok oldalára, azért mert a multiplayer maga a multiplayerben, ahol a szörnyet is egy ember irányítja, gyakorlatilag nem a mesterséges intelligencia, nagyon OP-k voltak a szörnyek, de gyakorlatilag mindegyik, főleg a Wraith, és most már azért találtak egy balanszot a multiplayerre, így a szörny már nem tud annyira OP lenni, és a vadászok azért kifejezetten nagyokat sebeznek, az új karakterek pedig olyan képességekkel vannak ellátva, amik azért hatékonyan tudják sebezni a szörnyet, még a medic maga is, úgyhogy gyakorlatilag a szörnyek most egy kicsit jobban kell, még jobban kell taktikázni, ahogy úgy mondja, még inkább egy jó kis türelmes játékot kell játszani, most már nem mehetsz oda és hú bele az egészbe és lezúzom egy kör alatt a vadászokat, mert elég magasokat sebeznek. Na de az új karakter annyit, hogy nagyon gyorsan öl, amint láthatjátok, tehát a vadvilág magát azt elég gyorsan le tudja ölni, és viszont sok idő kell neki, hogy evolvoljon, rengeteg az élete, szóval arra lehet számítani. A pajzs az elég gyorsan lemegy, az az igazság, most már, főleg az új sebzésnek köszönhetően, meg amúgy se tartott sohasem sokáig. A képességeiből adódóan, milyen képességei vannak, van neki egy ilyen láva köpése, ami elég móka, csak egy probléma van vele. Kinézed a célpontot, ugye kell neki idő, amíg így feltölti ezt a láva képességet, és utána kilövi. A probléma az ott van, ha kinézed a célpontot, a cél az fix lesz, nem tudod mozgatni és lekövetni a vadászokat, hogy hova köpje azt a bizonyos lámát, és ez bizony megnehezíti a dolgokat abból a szempontból, mert a szörny egy pillanatra leáll, feltölti magát, és addig a vadásznak bizony van ideje elmenekülni arról a helyről, viszont ugye a láva egy széles körben sebez, úgyhogy ha esetleg olyan szerencséd van, hogy a vadász benn marad a lávába, akkor gyakorlatilag tudod sebezni egy kicsit, és akkor ilyen tömegsebzést is tudsz csinálni tulajdonképpen, úgyhogy mi lenne? Ja, igen, a másik képessége, az viszont eléggé jó cucc, szóval, hogyha az kimaxolva elég intenzív sebzést tud okozni, az így belecsap a földbe, és akkor egy ilyen hullámban végigmegy a sebzés tulajdonképpen, és az hát tömegeket és egy szemét is azért elég hatékonyan tud sebezni. Mondhatni, hogy ezek ilyen támadó féle képességek. Van neki egy ilyen érdekesebb támadása is, amivel így kiölti a nyelvét és odaragadja az áldozatot. Az az igazság, hogy ez működik a vadvilágnál, tehát ott tényleg odaragadja az áldozatot, de a vadászok esetében nem, csak inkább egy ilyen komolyabb sebzést tud csinálni. Ez akkor jó tulajdonképpen, hogyha így tömeg ott van előtted, a sok vadász, és így neki tudsz ragadni egyet, és oda tudod magadhoz rántani, és akkor esetleg elkezdeni sebezni. De igazság szerint ezt jól tudod kombinálni az utolsó képességével, hogy van neki egy ilyen kőfalat tud húzni, amivel gyakorlatilag el tudja magát szeparálni magától, ez az egyetlen defenzív képesség, komoly defenzív képesség, hogy úgy mondjam, hogy el tudod szeparálni magad a vadászoktól, tehát felhúzol egy ilyen kőfalat, és ugye elválasztod magad tőlük, és akkor hát meg tudsz úszni, el tudsz menekülni, hogyha szükséges, és van neki, hát még egy ugye jelentősége van, gyakorlatilag le tudsz választani egyet a többitől, és akkor leválasztasz, és neki mész, és akkor gyakorlatilag nagyon gyorsan el tud intézni, mert a szörny sebzés elég magas, hát gyakorlatilag egy baszott nagy tank az egész szörny. A játékstílust követően, hát azt mondjam, hogy eléggé
defenzíve kell ezzel játszani, szóval hiten rá lehet ilyet mondani. Nem zúzhatsz vele úgy, mint a Góliáttal, mert az ugye viszonylag gyors is, és gyorsan tud támadásokat csinálni, viszont ezzel a karakterrel a lassúsága miatt gyakorlatilag egy ilyen tényleg egy ilyen hitelránd, de az alatt azt értem, hogy így például felhúzod a falat, aztán leköpöd lávával, aztán elmenekülsz, hátrébb húzolsz, aztán megint csak felhúzod a falat, leütöd, vagy felhúzod a falat, leköpöd lávával, lemegy a fal, megsebzed őket a földbecsapás részével, és akkor elmenekülsz. Azért, mert főleg azért kell mostanában ráfogni arra menekülésre a dolgokat, mert magas lett a sebzése ugye a vadászoknak, és jobban sebeznek, úgyhogy minden játék most egy kicsit előfordulhat, ugye kicsit hosszabb lesz, ha csak nem egy pró szörnyes vagy ugye, aki effektíven tudja ütni a vadászokat, és nagyon sok múlik a vadászokon is, hogyha egy profi vadászcsapat, azok nagyon gyorsan ki fognak tudni végezni, hogyha egy jó szörny vagy, akkor természetesen még mindig tudsz nyerni, de azt kell mondjam, hogy megpróbáltam itt bemutatni, hogy hogy néz ki, de olyan hatalmas, hogy így nem fér bele a kameraképbe gyakorlatilag, és nagyon jól néz ki ebben a szempontból, tényleg mint egy nagy láva közúhatag. Azt kell mondjam, hogy egy kicsit tántán eltér a többi szörnytől, mint hogyha nem egy ilyen húsvér valami lenne, hanem csak egy ilyen kőzuhatag. Tehát nem tudod róla elhinni, hogy egy kőzuhatag. Lehet, hogy ez volt a láva, így sikerült éppenséggel pont egész jól be célozni őket, és akkor ilyen tömegben elkezdesebben, és hogy látjátok, itt nagyon lassú, nagyot üt, de nagyon lassú, és könnyedén el tudnak menekülni azért a vadászok. Itt azért be volt állítva a játék egy kicsit, hogy be tudja mutatni jobban a szörnyet és képességeit, de azt kell mondjam, hogy látjátok, nagyon lassan gyalogol, és nagyon könnyedén tudnak sebezni, pillanatok alatt leveszik a páncélt, úgyhogy nagyon kell használd a képességeit, hogyha ez a szörnyet szeretné játszani, nagyon felkelőket fejlesz mindenképpen, hogy nagyobb sebzést okozzanak, és gyakorlatilag egy tényleg egy defenzívebb stílus kell játszani. A jó dolog az egészben, mivel hogy sok az élete, ezért tehát megállhatsz egy helybe, és rákoncentrálhatsz arra, hogy na most téged kinéztelek, és téged foglak kinyírni, mert lesz időd azért megfontolni, hogy kit tudsz először kiütni, ugye a lényegesebb karaktereket, mint a medic, vagy a support, vagy valami, őket úgy ki tudod választani, ja, hogy te leszel elválasztott fallal, és akkor neki rohansz gyakorlatilag. Maga a gurulás is sebez, nem is kicsit, tehát így rágurulsz az ellenfélre, és elég jól tud sebezni. Az egésznek, azt kell mondjam, a hangulata jó, tehát ezzel a szörnyel játszani jó hangulatú, tehát így érzed az erőt, ahogy benne van, csak az a mozgás olyan hihetetlenül lassú, úgyhogy gyakran kell váltani a gurulás és a támadás között gyakorlatilag. Nos, ennyi lett volna, remélem tetszik az új szörny. Nekem úgy amúgy bejön, jól néz ki, és jó játszani, egy ilyen színes világ azért az Evolve-ban. Remélhetőleg jönnek majd még szörnyek, jönnek majd még karakterek, de magát azt kell mondjam, hogy ezeket a DLC-ket összesen egy nagy árba egy ilyen elég érdekes, magas árat kérnek, ami nem feltétlenül megéri az Evolve esetében, mert gyakorlatilag maga a játék menet móka és fun, de gyorsan meg lehet tudni, mert mindig ugyanaz. Úgyhogy ebből a szempontból befektetni DLC-kre nem tudom, mennyire éri meg. Ha élvezed a szörnyes játékot, akkor lehet, hogy megéri megvenni, mert a szörnyekkel mindig egy egész jó kis változatos játékot lehet azért kombinálni. Ennyi lett volna, köszönöm a figyelmet, Necroclean voltam, és a következő videóig, sziasztok!